művészetet nézhetik meg az Új Kapolcsi Galériában. A rendhagyó kiállítás gazdája és rendezője Galántai György. Ami itt történik, semmi köze Kapolcshoz, vagyis hogy abszolút sok köze van, mint minden kultúra valahol keletkezik, és valahova elmegy. Nem lehet előre tudni, hogy minek mi köze Kapolcshoz. Van nekem egy főintézményem, ez csak alintézmény, az Új Kapolcs Galéria. A főintézmény az az Ártpool Művészetkutató Központ, és az idei évet mi a performance kutatásának szenteltük. Ehhez kapcsolódóan mi egy nagy nemzetközi gyűjtést rendeztünk videón, mert hát ez egy olyan forma, ami közlekedik ugye a világban. Szerettük volna, vagy szeretnénk, a továbbiakban is folytatjuk ezt, szeretnénk megtudni, hogy egyáltalán a világban, performance témában mi van ma. Azt gondolom, hogy azok a dolgok, azok a jelenségek, amelyek manapság keletkeznek a művészetben, azokat meg lehet közelíteni, szóval, és az idegenség az számomra vonzó dolog, szóval amit még nem ismerek, ha ezt értjük ez alatt, az számomra vonzó. Én nagyon örülnék, hogyha az emberek egy kicsit áttérnének erről a megszokottság pályáról az idegenség pályára. Szóval hogy jobban szeretnék azt, ami idegen, ami új, amit még sose láttak, szóval hogy nagyobb, nyitottabbakká válnának. Ahhoz, hogy Magyarország igazán jó lehessen, az új kulturális találmányokkal szemben sokkal nyitottabb kell, hogy legyen. Nem csak Magyarország úgy általában, hanem az ember, mindenki. Én erre törekszem. Nem így az Új Kapolcs Galéria hűvös vetítőtermében, ahol Galántai György jóvoltából nemzetközi Video Performance Fesztivál zajlott, a mester, több száz mű és csak nem tucatnyi érdeklődő percenként változó jelenlétében. Ez az 5. nyár, amikor ezeket a nyári programokat csinálom. Márka Pistának köszönhető igazából, hogy ezt csinálom. Én nem gondoltam volna, hogy vidéken galériát csináljak, mert azt gondoltam, hogy vidéken az én avantgárd elképzeléseimért inkább megköveznek. Ezt mondtam is a Pistának, hogy szerintem nem jó vidékre hozni olyasmit, amiről még sose hallottak, mert akkor esetleg megsértődnek, vagy feldühödnek, ilyesmi előfordul. De mondta Pista, hogy nem, a kapolcsiak nem olyanok. Mondom, jó, akkor próbáljuk meg. Az első év az én egyik hangszobrom volt, amin a gyerekek halálra zongorázták magukat. A második év az egy gyermekrajzakció, illetve zenélési akció volt. A harmadik év megint egy kicsit a gyerekekhez szólt, egy pecsételési akció volt. Az is elég sikeres volt. A tavalyi év az, mivel nagyon rövid volt, ez egynapos Erdély Miklóssal foglalkoztunk az Ártpoolban akkor, és akkor Erdély Miklós passzivitási gyakorlatot csináltunk. Galántai Györgyöt talán nem felejtették még el. Egykoron a balatonföldvári avantgárd kápolnatárlatok rajongói és a belügy belső elhárításának munkatársai egyként imáikba foglalták nevét, igaz, nem egyféleképpen emlegetve őt. Galántai György ma a fővárosi önkormányzat és más alapítványok támogatásával működő Ártpool, vagyis a kortárs művészetek kutatóközpontjának vezetője. Itt Kapolcson reggeltől estig vetít, s ha van érdeklődő, magyaráz. Őszintén szólva, van miről. Mondd is, mennyi ebből a játék számodra? Hát minden játék. Én egy játékos vagyok. Legalábbis azt szeretnék lenni. Igyekszem jól játszani. Minden játék kell, hogy legyen. Szóval minden nap, minden perce, és minden ötlet, minden nehézség. Szóval nem lehet máshogy. Szóval organikusan kell élni. És ha megnézzük a természet az hihetetlen szigorúan, de játszik. Ez is ilyen. Ez egy hihetetlen szigorú játék.